A Védelmi Minisztérium az idei év őszén tervezi bevezetni a mozgósítás alóli automatikus halasztás bevezetését a hadkötelesek egyes kategóriái számára a Rezerv Plus alkalmazásban, közölte Katerina Csormohorenko védelmi miniszterhelyettes. Az ez év május 16-án kelt kormányhatározat értelmében az új mozgósítási törvény végrehajtása egy időre elhalasztható, és nem haladhatja meg az elnöki rendelet által megállapított mozgósítási időszakot. Ha korábban 6 hónapos időtartamra lehetett kérvényezni a halasztást, most minden esetben az elnöki rendelethez igazítva van meghatározva a mozgósítás elhalasztásának időtartama. Afelé haladunk, hogy a Rezerv Plus a toborzó központ teljes digitális alternatívája legyen. Halasztás igénylése, regisztráció, beutaló az orvosi bizottsághoz, mindez elérhető lesz a Rezerv Plusban. Ehhez átfogó szabályozási változtatásokra van szükség, amelyeken jelenleg dolgozunk. Kövessék híreinket és a frissítéseket, közölte a Védelmi Minisztérium.